Sziasztok, én Józsi vagyok, és itt ülünk Tomival, vagy jobb a Tamás, hogy szeretné. Bármelyik, a Tomi az mehet még. És hát gyakorlatilag ez most egy pilot, egy kézilabda kibeszélő, mondjuk úgy, hogy podcasthez. Ez igen. Az elsődleges cél. Nem csinálunk videót magunkról, mert szerintem azt senkit se annyira érdekelne. Nem, mert újságíróként dolgozom, meg dolgoztam mindig is, de valahogy videókompatibilisnek soha nem éreztem magam. Nincs is ezzel igazából szerintem ebben a formában semmi probléma. Hát én fel is ütnék kapásból egy jó témát ebbe az egész kérdéskörbe. Ha már kézilabda, akkor nézzük szerintem a magyar NB1-et. Hát ha már, és azt mondjuk el, hogy ugye azért gondoltunk kézilabdás műsorra egyelőre egy pilot jelleggel, mert mind a ketten imádjuk ezt a sportot. Szegeden vagyunk, azt tegyük hozzá, de arról beszélgettünk múltkor ketten, hogy igazából nem, hát nyilván a Szeged a kedvenc csapatunk, ezt mondhatom? Nyugodtan, igen, tehát ide húz a szívünk. De én nagyon szívesen nézek nemzetközileg minden kézilabdát, elsősorban férfi, de azért női kézilabdát is. Ott más az indok. A szakmaiság mellett természetesen. Más is az indok, de nem amúgy a kézilabdáikat is a hölgyeknek azért szeretem nézni, de a férfi kézilabdát valóban én egy kicsit jobban, tehát én magam dinamikusabbnak mindent tartom, hozzátéve azt, hogy ez egy vélemény, és aki mást szeret, azzal nem fogok ezen vitatkozni, tehát nyilván nem beleszálló jelleggel mondom én, hogy én férfi kézilabdát szeretem elsősorban. Egyelőre még azon nagyon gondolkodunk, hogy mi legyen a műsornak a neve. Valószínű, hogy valami kézilabda specifikus ötlet fog jönni ezzel kapcsolatban. Viszont azért mondtam, hogy talán az NB1-et kezdjük el, a magyar NB1-et meglépni, vagy KNH ligát, hogyha úgy jobban tetszik, hogy valami szponzori tartalom is legyen, ide lehet csepegtetni érte egy kis aprót, hogyha esetleg arról van szó. Mert elég sok történés volt mostanában a magyar bajnokságban. Pixegedet érintő is elég sok volt belőle, negatív, pozitív, talán inkább több negatív, viszont lehet, hogy elvickélünk attól függetlenül a nemzetközi vonalra is, ott is volt történés, ugye volt egy klub VB, ahol ugye a Van Veszprém a Barcelona ellen a döntőben maradt alul. De ez egy nagyon nagy meccs volt, igen, 2 hosszabbítás után. Így van, tehát egy dupla hosszabbítás után egy jó szoros meccs egyébként, ahol én azt gondolom, hogy az a veszprémi keret még nem igazán mutatta ki a valós fogafehérjét, hogyha ezt lehet így megfogalmazni, ami várható majd tőlük, de erre majd visszatérünk később. Hát NB1. Volt egy váratlan igazolás részben, sérülés hullámok miatt, és nem más, mint egy újabb fazekas került a Pixeged csapatához. Valóban írták többen is, önmagam is azt, hogy a jogényei lehetnek a családnak. Én azt elmesélem, hogy ha már a fazekas családról van szó, nyilván én már életkoromból adódóan 42 éves vagyok, tehát nyilván a Fazekas Nándi is egy abszolút felnőttkori kézilabda élményem volt már. Hát ugye az 2003-as portugáliai VB, ahol kijutottunk az olimpiára, zárja bezárva, de mi még egy páran annak idején Fazekas Nándi kedvéért elmentünk Veszprémbe, akkor egy Veszprém, jól emlékszem, Gummersbachban védett, és egy Veszprém-Gummersbach meccsre. Egyébként jellemzően én beálltam akkor a veszprémi szektorba, és erről is biztos, hogy sokat fogunk beszélni, hogy nekem egy kicsit a Veszprém játékos politikája nem tetszik. Sokan vagyunk zárójel, igen. Az nem nincs senkivel se bajom, jó, hát lehet, hogy van, akit kevésbé kedvelek a csapatból, de most nincs olyan játékos, akit én kifejezetten még utálnék, vagy én csak egyszerűen ez a fajta játékos politika, és mert hogy ugye hát akkor azért még tele volt magyar játékossal a Veszprém is. Nyilván volt olyan korszak, így van, ez pont egy ilyen időszak volt. És csak annyit akartam most ezzel így röviden mondani, mert Fazekas Nándiért is fői volt, hogy jártunk Veszprémben, és akkor utána ott elkaptuk egy közös fotózásra, és akkor ott németül beszélgettem valamelyik ilyen, hát csapat, ilyen háttér stábtaggal, Gyúró vagy valaki lehetett, és akkor beállt, és mondta, hogy a Nándi egy szenzációs ember, és hogy tényleg hát megérti, hogy mi így rajongunk érte Szegedről jöve, tehát hogy így, és akkor hát van
2 fia, sőt azt hiszem egyébként 3 fia van. Bocsánat, a ismert kézilabdás szempontból mondom, de és én is pont ezt akartam mondani, hogy de 3 gyereke van, azt tudom, és mind a 3 fiú. Így van. Én úgy emlékszek egyébként, hogy a legkisebb is kézilabdás talán. Igen. Jelenleg, hogyha ha állítatok ilyet, akkor talán a legtehetségesebb ugye nyilván a Gergő, aki a blokkba játszik. Ez még is milyen fiatal. És még nagyon fiatal, és ez még fog érdekes szituációkat szűrni, elképzelhető, mert hát ugyanis ők találkozhatnak a pályán majd ebbe az évbe, hogyha esetleg úgy alakul, ugyanis hát a Plok jelenleg ugye BL csoport ellenfele a Szegednek. Pont ma néztem meg a Sport TV-nek egy podcastját, ahol Fazekas Mátét nyilatkoztatták, Ágai Kis Andrásék, és akkor András megnézte, hogy márciusban lesz Plock-Szeged mérkőzés. Nagyon remélhetően, hát addigra a Smarason vissza fog térni, valószínű Kukics is. Nézzük meg, hogy, és akkor Mátéra rákanyarodva, nézzük meg, hogy mennyire tudja magát addig bejátszani a csapatba. Én láttam őt még az előző szezonban, tehát mi van most ősz, igen, október van, tehát tavasszal, azt hiszem Magyar Kupa mérkőzésen, de lehet, hogy bajnokin is láttam. És nyáron egyébként az U19-es VB-n. És meg kell mondanom, hogy én végignéztem, ugye 4 utánpótlás csapatnak a tornáját közvetítették nyáron, ugye fiú U21, U19, és azt hiszem a lányoknál pedig U19 és U17. Ez a nyár szerintem inkább csalódás volt az utánpótlás szempontjából, de kivétel, és nem a helyezésben, hanem a látott játékban kivétel volt a fiú U19-es csapat, amelyiknek Máté is tagja. Mert én arra azt mondtam, hogy a negyeddöntőben, sajnos azt nem láttam élőben, mert nem teljesen máshol voltam, és nem voltam tévé közelben, csak itt telefonon keresztül izgultam. Tehát ők egy modern játékot tudtak játszani. Gyors megindulás, visszarendeződés, tényleg fifikás passzok, ötletek, jó megoldások. Tehát azért, amiért én laikus, és ezt tegyük hozzá a műsor szempontjából is, hogy laikusak vagyunk, ugye? Téged is nyugodtan kijelenthetjük. Tehát amit mondunk, az ilyen 80%-ban szurkolói szempont. És egy nagyjából 20%-ban meg újságírói. 20%-ban újságírói, igen, tehát hogy semmiféleképpen sem szakmai. De szóval én azt láttam, hogy na ez az, amiért én szeretem a kézilabdát. És nyilván itt 18-19 évesek játszottak egymással, tehát mondtam, hogy jó, nyilván nem a Füchse Berlin volt az ellenfél. Egyértelmű, nyilván fizikálisan valami teljesen más látsz a pályán, mint a profi kézilabdában, hogyha lehet ilyen csúnyán fogalmazni, hiszen a nagy többségük profi kézilabdázó ezeknek a srácoknak már ebbe a korosztályba. Persze, tehát hogy kisebb, és a Máté el is mondta az interjúban, hogy Appelgren mester mondta neki, hogy ezért még magára kell szedni egy kis izmot, de hát azt hiszem, hogy akkor talán azt hiszem van már 19 éves annyi a Máté. Pont 19 éves. Igen, és hogy ebbe a korban szerintem ez még természetes, tehát lehet, hogy nem tudom, hogy más 19, biztos van olyan 19 éves, aki már teljesen... Szerintem ez elfogadható azért ebben a korosztályban. De hogy ez a ritkább. Egy fizikális fejlettségi szintet azért nyilván nem 18-19 éves korba érdemes elérni, már csak így ebből az erősítés kérdéskörrel kapcsolatban. Ez már nagyon ilyen sportszakmai, meg testnevelés szakmai kérdés. De, tehát lehet, hogy majd nyilván, egy szakértővel egyszer arról igen, erről lehetne beszélgetni. Egy dolog, ami biztos, és ezt nagyjából szakmai alapok alapján tudom állítani, hogy például súlyemeléses edzéseket azért bizonyos korosztályig nem ajánlanak. Nyilván ez kicsit azért fiatalabb, mint a 18-as, 19 éves kategória. Nem tudom megmondani pontosan, hogy hány éves korig, de most egy 12-13 éves gyereknek olyan mértékű súlyzós erősítést az nem tesz jót se csontozatnak, nem tesz jót igazából valószínűleg az izomzatának se. Úgyhogy ezek ilyen határokat döngetnek ezek a dolgok. Nyilván innen valahonnan most eszembe juttattad, azt nekem van egy januárban lesz 14 éves unokaöcsém, és akkor most neki abszolút, tehát ő az evezősökhöz jár, de amúgy is abszolút most az lett a hobbija, hogy ő edzeni jár. Gyúl, szépen szóval majd kikérdezem egyébként most ebből a szempontból, mert szerintem
pont ahogy mondod, hogy sporttudományilag nem biztos, hogy föl van arra készülve, hogy mit lehet, mit nem lehet csinálni. Nem tudom, hogy az evezősöknél ezt mennyire nézik. Hát biztos, hogy van egy olyan mert fajta oda is tudatos inkább edzeni edzésterv. jár le, Igen. tehát nem tudom, mert keveset mesél erről, de most eszembe juttattad. Viszont visszatérve akkor megint csak abszolút a Mátéhoz, hogy ne kanyarodjunk nagyon messzire. Hát nyilván voltak ezzel kapcsolatban negatív szurkolói hangok is, lehetett fórumokat olvasni, nem árulunk el vele nagy titkot. Mi semmiféleképpen nem akarunk negatív véleményt formálni semmi ilyesmiről. Nem, mert én nem is ezt gondolom a magam részéről. Na, hát akkor ott már is egyébként tehát, ezt meg is ütköztetnénk akár egyébként, hogy most egy Smarasson pótlására most valószínűleg nem a Fazekas Máté a megfelelő megoldás. Rövid távon, de én azt mondom, hogy én meg nagyon örülök, hogy tényleg, tehát mondom, amit láttam az U19-es válogatottként tőlük, az engem meggyőzött. Ez az egyik része. Hogy ebben nagyon sok tehetséges srác van. A másik része meg az, hogy nekem azért mindig fölcsillan a szemem, amikor azt látom egy BL résztvevő csapatnál, hogy fiatal magyar tehetség. Hát én ennél többet nem biztos, hogy kívánok. Tehát, hogy... Persze, egyébként nézzük majd meg, hogy tényleg mi lesz akkor, hogyha visszajönnek a sérültek, mint ahogy, és ez nyilván ezzel is nyithatunk egy fórumot, hogy mondjuk ugye egy szenzációs, egy kiváló Mário Sostarics mögött mondjuk egy Szilágyi Benjinek mennyi játékidő jut a Bajnokok Ligájában, spoiler kevés. Igen, mondjuk ez megint más kérdés, hogy tehermentesítés szempontjából jó ez így. Igen. Ebben viszont én nem feltétlen értek egyet személy szerint. Már csak azért sem, mert most az utóbbi mérkőzések tanulsága azt mutatja, hogy kellenek a fiatalok, mint tehermentesítés, vagy hát én ezt látom, megint csak nem tudok szakmai véleményt mondani róla. Abszolút, persze, tehát hogy ezek nem szakmai vélemények. Volt egy Sziget-Szent Miklós mérkőzés, most ugye, ami a legutolsó mérkőzés még itt az adásunk előtt, gyakorlatilag 7 magyar játékossal a pályán az utolsó 5 percben, ebből a Bodó Ricsi volt az egyetlen, aki nem akadémista játékos volt, tehát itt megmutattuk azt, hogy jó, nyilván egy Sziget-Szent Miklós frissen feljutó NB1B-s csapat ellen, hogy igenis lehet alkalmazni ezeket a fiatalokat. De nem csökkent az előnyünk, mondjuk. Nem csökkent igen. az előnyünk, így van. Volt előtte egy Plár mérkőzés, ahol ugyanazt láthattuk, hogy beraktak 2 fiatalt, akik tudták egyébként azt a szintet nyújtani, ami szükséges volt, illetve a hazai csurgó mérkőzésnél is azt lehetett látni. Ugye az egyik kiemelkedő a Radvánszky Attila volt ebbe a kérdéskörben. A másik az meg talán a Kucsera, hogyha a szélső így van. Tehát, hogy igazán ezeket a játékosokat lehetne egy kicsit jobban forgatni. Nyilván egy bizonyos határig, tehát hogy azért ők nem valószínűleg nem a Magdeburg, vagy valószínűleg nem a Paris Saint-Germain szintjén állnak játékos felkészültség terén, de mondjuk tényleg egy csurgó ellen, vagy egy NB1-es alsóházi csapat ellen, azért lehet, hogy több játékpercet is lehetne nekik jutatni. Egyébként azt ugye, aki nem volt Szegeden, az nem látta, bár lehet, hogy a Szeged TV utólag, sőt valószínűleg tartom, hogy leadta a meccsen, de ugye Radvánszky Attila bejött a Sziget-Szent Miklós ellen, kb. 15-20 percet védett, azt hiszem. Annyit biztos. Úgy nyilván az első lövések, ez abszolút nem az ő, tehát jó lövések voltak, gól lett, de aztán ő védett valami óriási zicsert, azt hiszem kipattanót is kivédte lábbal, tehát és így mondtuk, hogy úristen, hát... Hozzá kell tenni, hogy meglehetősen fáradt Sziget-Szent Miklós játékosok ellen. Nyilván ott már azért ők is kicsit más erőbedobással tudtak játszani, de ez nem veszel egy dekát se az érdeméből. Tehát az Attila érdeméből, mert tehát abszolút jogos egyébként azt mondani, hogy kiválóan védett egyébként a Sport TV-n ez téma téma is volt, hogy a Szeged csak 7 góllal verte a Sziget-Szent Miklóst, gondoltam, hogy beírok nekik, hogy azért, mert az utolsó 20, és én fölé lettem erre. Idézőjelben most nyilván nem aludtam addig se, de hogy erre fölé lettem, és én is élveztem a játékukat. És ott is volt egy csomó, vagy volt több, ugye a Kucsera Máté is U19-es. Mindig gondolkodok, hogy most valaki éppen a 19 vagy a 21-es válogatottban játszik-e, úgyhogy ha rontok, akkor elnézést. Válogatottság terén egyébként valószínű én is bele fogok rontani, már csak azért is, mert ugye a szegedi utánpótlásnál viszont ugye ők NB1-be játszanak jelenleg,
és U21-es korosztályba. Igen. Ugye itt azért az viszonylagosan régóta szokás már, hogy fiatalabb játékosok játszanak az adott korosztályba, mint a mi korosztályi felső korhatár. Igen, ez amúgy nem rossz dolog egyébként. Szerintem ez rendben van. És akkor Mátéra visszatérve, ugye most, amikor fölvesszük ezt a hanganyagot, ezt az adást, akkor a holnapi napon fog jönni, én is gondolok, igen, holnap, október 15-én, jön a Magdeburg. Hát nagyon kíváncsi vagyok, biztos, hogy Smarasson fog nem Smarasson, Gottfriedson. Igen, tehát biztos, hogy Gottfriedson fog szerintem a mérkőzés nagy részében irányítani. De őt is tehermentesíteni kell, tehát hogy azért azt nem szabad elfelejteni, hogy nyilván nem öreg játékosról van szó, nálam ráadásul egy évvel fiatalabb, 33 éves egyébként a Jim, de a további sérüléseknek az elkerülése érdekében biztos, hogy nem célszerű 60 perceket játszatni játékosokkal. Egyébként amit mondani akartam Mátéval kapcsolatban, hogy amikor belekezdtem abba, hogy ugye járt itt egy magyar kupa meccsen, meg talán lehet, hogy bajnokin is láttam, most ebben nem vagyok biztos, hogy ott játszott sokat, de biztos, hogy láttam a Szeged-Győr bajnokit, csak nem tudom, hogy ő ott mennyit, de a magyar kupán igen. Az is az igazság, amit mondtunk, hogy kell rátenni izmot, hogy ott azért egy picit elveszett. Nyilván a nagy darab felnőtt méretű védők között. Most hirtelen nincs előttem a statisztika, de tudom nézni, hogy talán lehet, hogy lőtt 1 vagy 2 gólt, de abban se vagyok biztos. Na, ilyesmikkel biztos, hogy legközelebbi adásra készülni igen, fogunk. Arra viszont jól emlékszem, hogy ő ott azért egy picit nem tudott úgy élni és ficánkolni. Most egy párhuzamot tudok igazából a dologgal kapcsolatba vonni, ugye az Ekremovics Márkó, ugye, aki most ugye jelenleg Győrbe megy pont a Máténak a pótlására. Őt én most legutóbb Tatabányán láttam, a Tatabánya-Pik Szeged mérkőzésen játszani. Egyébként nem játszott rosszul, nagyon ügyes, mozgékony irányítóról van szó. Én azt gondolom, hogy azért még ott is kiderül majd, hogy miből lesz a cserebogár. Reméljük, hogy így lesz. És hogy mennyire fontos az, hogy ezekbe a csapatokba ezek a játékosok tényleg szerephez jussanak. Nem gondolom, hogy főszerepe volt a mérkőzésen neki, nem is volt, de azért voltak játékpercei legalább, és ez mindenféleképpen ahhoz, hogy ezek a játékosok fejlődni tudjanak, elérjenek egy NB1-es szintű meccsrutinnak a megszerzéséig, ez nélkülözhetetlen. Persze, és ez nagyon fontos, és az is az igazság, hogy amikor kijövök a webradio.hu-val bajnoki meccseket közvetíteni, az bevallom, hogy önmagában, hogy most nyer a Szeged 15-tel, vagy szóval mennyivel nyer, ez nem teszi izgalmassá a dolgot, és számomra pont ez az izgalmas dolog, amikor utánpótlás játékosokat tudok nézni. Hogy ők mennyire fejlődnek, hogyan tudják vinni a dolgot, tehát hogy számomra az akkor izgalmas, még az ellenfélnél is akár. Tehát mondjuk jön egy NECA, akkor én nagyon kíváncsi. Igen. Főleg amikor látod azt, hogy például szegedi nevelésű játékosok, igen. Vagy hát nem feltétlen szegedi nevelésű, mert ugye nyilván itt azért van körbeforgás. Hát ugye meg egy része az, hogy nem jön ide a NECA-ból, és utána megy vissza a NECA-ba, tehát hogy azért ez is előfordul. De hogy egyáltalán tényleg az, hogy a fiataloknak a játék lehetőségét meg tudja nézni, az ember látja, hogy milyen állomány van egyáltalán a jelenlegi magyar NB1-be. Nyilván ezeknél a kis csapatoknál sokkal jobban kijön, viszont volt egy pozitív meglepetés most számomra a Sziget-Szent Miklósba. Egy remek holland válogatott átlövő, ugye Van Dijk, nem mint a Süri Robi, mintha ível mondta volna, de elnézést, lehet, hogy állja, tehát Dijkkal kell, mint ugye a labdarúgót. Ő ugye idei szerzeménye a Sziget-Szent Miklósnak, ugye feljutás után igazolták, valóban holland válogatott, nem annyira fiatal azért, mint a korábban emlegetett korosztály, ő 24 éves, hogyha jól emlékszek fejből. Tehát, hogy ő se aggasztján, valljuk be őszintén. Nem tudom, hogy válogatott-e. Az holland válogatott. Ezt ők is egyre inkább fejlődnek. És nem rossz a holland válogatott persze, egyébként, és ez a fiú ez nem játszott rosszul. Tiszteletre méltó. Igen, sokat vállalt. Nem mondom, hogy fantasztikus százaléka, lehet, hogy 50% körül, de lőtte, tehát azt hiszem 5 vagy 6 gólt azért simán. Igen. Szerintem magasabb volt egyébként. Lehet, hogy jobb volt a százaléka. Igen, a rátája egy 50% fölött volt szerintem.
Na majd hozok akkor mindig laptopokat, aztán igen, hát erre majd ránézzünk így, hogy konkrétabbat tudjunk mondani. Szóval, na mindegy, így igazából így a Mátéval kapcsolatos sztorinak így a lassacskán lezárásaképpen kíváncsiak vagyunk. Hát nagyon sok sikert kívánunk neki. Azt mindenféleképpen. Meg hát örömmel fogadjuk őt. Igen. Lehet, hogy első körben tényleg az is jó, hogyha az NB1-es meccseken megmutatja és ki tudja vívni, hogy ez az. Így van, és most itt van a lehetőség gyakorlatilag, tehát ugye egy irányító van rajta kívül a csapatban. Valószínűleg igen, holnap a Magdeburg ellen, most ez nyilván sportember nehogy így eljön hozzá, mint ahogy én mondom, de ez olyan szempontból nem az elengedhető a jó szóra, mert el ne engedje senki, de nincs tragédia, hogyha éppen a Magdeburg... Nem ő lesz a kiemelkedő játékosunk persze. A keretben. Meg a csapat is, tehát hogy nyilván a Magdeburg most egy annyira jó flowban van, és nem nyeri agyon a meccseket, vagy nem minden meccset nyeri agyon, de pont így oda. Én talán a németeknél pont azt szoktam észrevenni a német csapatoknál, hogy ők ilyen szépen fokozatosan pörgetik fel a tempójukat a szezon folyamán. Nyilván azért, mert be kell osztani az erőt, mert ugye nyilván a Bundesligában hatalmas amúgy is a harc, nagyon jó csapatok vannak, sok jó csapat van, tehát sokkal kiélezettebb egyébként a bajnoki címért meg a helyezésekért való harc is, illetve hát ugye mellette Bajnokok Ligája, a Német Kupa, meg ami még éppen beesik az ablakon, és mondjuk egy BL őszi évkezdés az olyan kicsit visszafogottabb szokott náluk lenni. Ez lehet egy jó alkalom őket megcsípni, nyilván sok sérült el, azért nem lesz könnyű. Igen, tehát ez valóban ez is úgy hátráltatja a Szegedet. Úgyhogy én azt mondom, én nagyon jó meccset várok a holnapi napon. Én kívánom azt, hogy de legalábbis reménykedünk benne, hogy jó. Igen, tehát hogy itt mindenki szórakozzon olyan jól nézőként, hogy azt mondja, hogy fú, ez a majd 2 óra hossza, meg hát a felvezetőkkel, meg mindennel együtt, tehát hogy megéri a show műsort, és hát akkor megint csak ismételni tudjuk magunkat, hogy Mátéra nagyon kíváncsiak vagyunk. Kíváncsi vagyok, ha már show műsort említettél, hogy utána néztél-e, hogy mi az, aminek az 50. évfordulóját ünnepli most a Szeged. Igen, olvasta, hát a feljutás. Így van, az NB1-ből való. Múltkor ezen gondolkodtunk, hogy 75-ben mi történt, ami a klubot érinti, és egyébként a jelenlegi szezonban a Piszegednek a komplett arculatel köré van fonódva, amúgy, hogy 50 éve van az NB1-ben. Hát a szezon előtti sajtótájékoztató is azt hiszem erről szólt. Így van, ez is mert ugye volt nem olyan rég, hogy 60 éves a klub, egy pár éve, és akkor most az 50 éves feljutás. Úgyhogy ezzel kapcsolatban ugye az akkori feljutó bajnok csapat. Hát sajnos már nincs mindenki köztünk, nekik a hozzátartozóit, egyébként meg a tagjait a csapatnak fogják köszönteni a mérkőzés előtt. Biztos ez is egyébként egy viszonylagosan felemelő pillanat lesz, úgyhogy a holnapi napon jöjjön mindenki a csarnokba, aki tud meg szeretne. Kíváncsi vagyok, hogy a jegyeladások hogy mennek, már olyan értelemben mondom, hogy például a felső karait megnyitják-e. Fogalmam sincs, én is kíváncsi vagyok rá. Persze, ők ezt tudni fogják. Hát egy Magdeburg az mindenféleképpen ezt megérdemli, mint vendégcsapat, meg hát a Szeged, mint hazai. Meg azért ez tényleg egy óriási dolog, tehát mondani a férfi bajnokok ligáját, azt egyszer meg egyébként a Bundesligát is, mind a 2 BL. Dolgokba bele fogunk nézni majd akkor még ezen kívül. Nem tudom igazából, valószínű, hogy így műsorhozból lassacskán kifutunk egyébként, de ez volt a pilot ez így egy ilyen pilot adásnak felütőnek szerintem tök jó volt, reméljük, hogy aki meghallgatta, az is élvezte, úgyhogy igazából jövünk majd a következővel, valószínűleg akkor már a következő nagyobb mérkőzés előtt valahol, vagy hogy esetleg van valami olyan történés, ami érdemi. De egyébként nyilván itt a BL alkalmak előtt van értelme ezzel foglalkozni a legtöbbször. Úgyhogy mindenkinek kellemeset és jót, és nézzetek kézilabdát, mert igazából ez egy remek szórakozás. Igen, tök jó sport és dinamikus. Szervusztok. Köszönjük, sziasztok!